Ezzel a videóval ötletet szeretnénk adni mindenkinek, hogy hogyan érdemes bepakolni a hátizsákba, hogy a későbbiekben minden gyorsan és könnyen megtaláljatok. A pakolási listát az e-mailhez csatoltuk. A hátizsákot mindig 3 részre kell osztani. Az aljára kerülnek azok a dolgok, amik az éjszakára kellenek, például a pizsoma vagy a hálózsák. A közepébe kerülnek a nehezebb dolgok, bakancs, csizma, ruha, stb. Arra kell figyelni, hogy minden nehéz dolog a hálózsák tetejére kerüljön, így a nehéz dolgok a hátad közepét fogják nyomni. A táska felső részére kerülnek azok a dolgok, amik fontosabbak, vagy többet kell őket használni, például a rákcsálnivalók, naptály, szőnyegírtó, WC papír, stb. A kisebb dolgokat lehet zsebekben vagy kisebb helyeken is tárolni. A következő dolgok kellenek a pakoláshoz. Egy nagy szemetes zsák, reklámszatyrok és ziploc zacskó. A pakolásnál célszerű minden különböző ruhát külön pakolni. A pakolásnál célszerű minden különböző ruhát külön pakolni. Például zokni külön szatyorban, póló külön szatyorban, stb. Érdemes egy külön szatyrot tartani a koszos ruháknak is. A tisztálkodás is felszerelésnek és az olyan dolgoknak, amiket nem szeretnéd, hogy vizesek legyenek, azokat ziploc zacskóban tegyétek, például a gyufa, fényképező, stb. Még egy fontos dolog, minden olyan dolgot, aminek illata van, azokat is ziploc zacskóba kell tartani az állatok miatt, például a napkrém, étel, dezodor, stb. Most kezdődik a pakolás, és ahogy már említettünk, minden külön szatyorba kell rakni. Mielőtt bepakolunk a táskába, azelőtt bele kell tenni egy nagy szemetes zsákot, hogy a táska ne csak kívülről, de belülről is vízálló legyen. Az aljára kerülnek azok a dolgok, amik majd csak éjszakára a táborhelyen kellenek. A közepébe kerülnek a nehezebb dolgok. A táska felső részére kerülnek azok a dolgok, amik fontosabbak, vagy többet kell őket használni. Reméljük, hogy ez mindenkinek segített, és ha valakinek van valami kérdés, akkor a Józsit vagy a Robit lehet elérni.